és ne erőszakoskodjanak vele. Ha nem megy, akkor egy nagyon kicsit kell először kenni. Hát, hogyha ennyire ronda ők ennek, akkor persze mindjárt a legelején már ott egy kicsit legalább a sarkot rendbe rakjuk, a többi nem számít annyira, a többi le van szarva. Tehát azért az úgy megy, hogy lehetőleg érje mindenhol maga a kartesni, ahány kavicsot megtalál, annyiszor ugrik ki be. És ilyenkor békén kell hagyni. Ott hagyja a Pali. Semmi köze hozzá. Erre sétál, attól függ, hogy milyen idő van. Most például ehhez egy jó óra múlva, és amikor így ráteszi az ujjait, és érzi, hogy már nem vizes, csak nedves, és ha megnyomja, csak akkor süllyed be az ujja. Mert most még ráragadt, nem. És akkor fogja, itt egy léc, ott egy léc, lelécezi, és ha mindenhol érte a léc, akkor kész az alappakolat. Ha látja, hogy itt nem érte, ott nem érte, amott nem érte, ennél egy kicsit hígabb anyagot kever, fölcsapja, elhúzza, átlécezi, kész, vége. Gúzol, bedurvázza, kitisztázza, és mikor gyönyörű, akkor simít, és a simító abarcsot beledörzsöli. És az a helyzet, fiúk, szóval, igen, ezt kevés megérteni. Kész. Egyszerűen gyakorlat. Hát igazából ez arról, tehát az eredeti vakolásban van ott egy fal. És akkor léctávolságunként csinálnak vezető sávot. És akkor elmennek ebédelni, vagy cigarettázni, vagy akárhova. Hát meg mire körbeérnek vele, akkor az van olyan kemény, hogy a közötte lévő részt elkezdik becsapkodni, elhúzzák karttesnével, húzzák fel a léc, ahol több van, azt leveszi rögtön a léc. Tehát a vakoló habarcsok, az eredet, még mi, hogyha többet húztunk föl egyszerre, 10-12 mm-nél tuti, hogy megreped. Még az eredeti akármilyen vakoló habarcs. Én nem is tudom, hogy tanuljunk-e a habarcsok keveréséről, meg arányokról, mert szóval régen kellett, mert nem volt csak az. De most már, hogy én nem tudom, aki dolgozik az iparba, hát a külső vakolásnak a 90%-a, de inkább 95, gyári anyaggal történik, a belső vakolásoknak a fele. A faladás más, mert a faladás le van szarva, szóval ott összereped, nem reped, senki nem látja, a vakolás eltünteti. A vakolásnál egy kicsit fontosabb, de egyre több a zsákos anyagok használata. Kívül meg a vödrös. Ugye a vödrös, azt úgy mondjuk, hogy kész, a zsákosra meg azt mondjuk, hogy félkész, mert azt még keverni kell, meg víz kell bele, meg ilyenek.